Sziasztok, én Imelda vagyok, és ezúttal a jövőből hoztam nektek egy kompakt szabadidőautót, ami nem más, mint az Ioniq 5-ös, a Hyundai elektromos divíziójának legújabb tagja. Rengeteg sok szempontból izgalmas ez az autó, én pedig már alig várom, hogy bemutathassam nektek az elkövetkezendő pár percben. Nincs más dolgotok, mint velem tartani, úgyhogy lássuk! Amit első ránézésre el lehet mondani erről az autóról, az az, hogy futurisztikus, rendkívül karakteres, és szinte egy az egyben a tanulmányautóra hajaz, amit Hyundai 45 LV konceptnek hívtak, és egyébként az említett tanulmányautó az 1974-es Hyundai Pony konceptre hajaz. Hasonló dolog történt egyébként a Honda elektromos városi cirkálójával is, a Honda E-vel, hiszen az is szinte megszólalásig hasonlított az azt megelőző prototípusra. Az Ioniq 5 esetében, ami különbségként fogható fel, az szinte csak a visszapillantó tükör, ami a prototípuson kamera volt, itt pedig jelen esetben rendes fizikai tükrös visszapillantók vannak. Ezen kívül a felni, a forma, a törések a karosszériában minden egy az egyben ugyanaz, mint a koncepcióautón. A pixelek számos helyen megjelennek az autón kívül és belül is, például a LED-es fényszórók 256 parametrikus pixelből épülnek fel, ezen kívül a kormányon, az üléseken, valamint a fedélzeti rendszerben is megfigyelhetők az apró kis kockák. Érdekesség, hogy a motorházfedél rácsukódik a kerékjárati ívre, és ha már itt tartunk, akkor tekintsünk is be alá. Mivel elektromos autóról beszélünk, ezért itt nem egy motor van, hanem egy csomagtér. Az összkerekes meghajtású verziónál ez 24 liter, amivel gazdálkodhatunk, és ez mivel egy hátsókerék meghajtású Ioniq 5-ös, ezért itt 57 liter áll rendelkezésünkre. Egyébként ezt a csomagteret Franknak is szokták becézni, ez az angol trunk szóból jött, ami csomagteret jelent, és a front és a trunk szó összeolvadásával jön ki nekünk az, hogy Frank. Méretben az autó egyébként a Skoda Enyaq és a Tesla Model Y környékére pozícionálható, az Ioniq 5-ös alatt jelen pillanatban 19 colos felnik láthatók, lehet még kérni hozzá 20 colosat is, ezt is a nagyobb aksishoz, a 72,6 kW-oshoz, és egyébként ennél nagyobb felnikkel nem gyártott még sosem elektromos autót a Hyundai. Ennyit a külsőről, nézzük is meg, milyen az autó belülről. De előtte egy érdekesség. Itt is a karosszériába simuló kilincsekkel találkozhatunk, mint például a Tesla Model 3-ban, vagy a már említett Honda E-ben. Ezek légellenállási szempontból előnyösek, és magasabb felszereltségnél az Ioniq 5-ösnél ki is pattannak. Az utastérben környezetbarát elemekkel találkozunk, amelyek fenntarthatóbbá teszik a gyártási folyamatot. Középen egy 12,3 colos érintőképernyős infotainment rendszer van, közvetlenül mellette egy digitális műszeregység, és most jön a kedvencem, ugyanis itt látható egy mágnes tábla, ahová felrakhatsz képet a kiskutyádról, motivációs szöveggel ellátott mágneseket, családi képeket, vagy éppen ahogy én most fogom tenni, a bevásárlólistát. A kormány mögötti váltófülekről szabályozható a fékenergia visszanyerés mértéke, minél magasabb fokozatba kapcsolunk, annál intenzívebb lesz a visszatöltés, és így érhető el az egypedálos vezetési mód. Ez egyébként nekem nagy kedvencem, hiszen az már önmagában is pozitívum, hogy nincs kuplung, és így szinte már csak a gázpedállal kell játszanom. Létezik a Hyundai-nál egy úgynevezett Blue Link szolgáltatás, amely lényegében hasonlóképpen működik, mint mondjuk az okostelefonoknál a Siri, vagyis hangvezérléssel beállíthatsz rengeteg mindent az autón. Az Ioniq 5 esetében négyféle felszereltségi szint közt tehetünk különbséget, ezek a Comfort, a Premium, az Executive, valamint a First Edition kivitelek.
Mindegyik felszereltségben ugyanolyan meghajtás közül választhatunk, ez vagy a kisebb akkumulátoros, az 58 kWh-s Ioniq 5-ös, vagy a nagyobb, a 72,6 kWh-s. Kisebb és nagyobb akkumulátorosból is egyaránt van hátsó kerekes verzió, vagy pedig összkerék meghajtású. A kisebb, vagyis az 58 kWh-s hátsó kerekes, az 170 lóerős, a szintén kis aksis összkerekes verzió pedig 230 lóerős összteljesítményű. A nagyobb, vagyis a 72,6 kWh-s aksisnál ez úgy néz ki, hogy a hátsó kerekes verzió az 218 lóerős, az összkerekes pedig 306. A tesztautó, amiben ülünk, komfort felszereltségű, nagy akkumulátoros és hátsó kerék meghajtású, tehát 218 lóerő, és egyébként mindegyik esetében 350 Nm csúcsnyomatékról beszélhetünk. Az autó VLTP szerinti hatótávja 481 és 451 km környékén alakul. Ez nyilvánvalóan függ a vezetési stílustól, a kerékmérettől, a hajtott tengelyek számától és a többi. 0-ról 100 km/h sebességre 7,4 másodperc alatt gyorsul, végsebessége pedig 185 km/h. A nagyobb akkumulátoros Ioniq 5 esetében a töltési teljesítmény 232 kW és 10-ről 80%-ra 800 voltos töltőoszlopról mindössze 20-30 perc alatt feltölthető az autó. Ez volt a Hyundai Ioniq 5 tesztvideóm, remélem, hogy tetszett nektek. Ha így volt, akkor lájkoljátok, kommenteljetek és iratkozzatok fel YouTube csatornámra. Ezúton is szeretném megköszönni a lehetőséget a Hyundai 60 csapatának. A legközelebbi videóban találkozunk. Sziasztok!